Tisztelt ünneplő közönség, kedves felnőttek, kedves gyerekek! 55 évvel ezelőtt, 1956. október 23-án a budapesti fiatalok lendültek mozgásba elsőként, akiknek volt erejük, hitük és bátorságuk, hogy átlépjenek a holnapba. Magyarország 2 nap alatt átlépett a jövőbe, és magával vitte egész Európát. Először fordult elő a kommunizmus történetében, hogy egy nép nyíltan fellázadt az önkény ellen, és bár győzni akkor nem tudott, de gyógyíthatatlan sebet ejtett a zsarnokságon. A vén kontinens szeme kipattant, mindenki tudta már, hogy a kommunista diktatúrával együtt élni nem lehet. Élnek még Magyarországon azok az emberek, a mi nagyszüleink, szüleink, akiknek kemény próbákat kellett kiállniuk, többször átélték a reményt és a csüggedést is. A magyarok képesek sokáig magukba zárni az elégedetlenséget, de egyszer csak valahol valaki megszólal, 2 szót mond csak, elég volt. Így történt ez 1956-ban. És akkor hiába volt a hatalom magabiztossága, hiába minden erő, a magyarok összekapaszkodtak, felemelték a fejüket, és halált megvető bátorság költözött a szívükbe. Egyszerre gyűrték fel az ingük ujját, és egymást biztatva belevágtak a változtatásba. Bebizonyosodott, hogy maradt a magyarban elegendő elszántság és tetterő, és ez az erő végighullámzott városokon és falvakon. A magyar nemzet mindig józanul, megfontoltan és békésen akart változtatni. A változás 56-ban nem fejetlenséget okozott, nem fölfordulást hozott, hanem rendet és biztonságot. Nem álltak le az üzemek, nem zártak be a boltok. Az élet ment tovább, csak a kilátástalanságot váltotta fel az életöröm, és a kiszolgáltatottság tehetetlen gyengeségét a tetterő. Vidéken, ahol a népnek még fegyveresen volt, egyik pillanatról a másikra győzött a polgári forradalom. Sorra hozták létre az önkormányzatokat. 4 nap alatt az önkormányzatokra épülő államot is megteremtették. Az 1956-os forradalomban résztvevők, akár ezért az életükkel fizetők tartják bennünk a reményt, hogy életünk fontos kérdéseiben lehetséges a teljes összefogás, hogy lehetséges a magyar nemzet egysége. A magyar nemzet 1956-ban 3 tárgyból kitűnőre vizsgázott. Érettségből, tetterőből és emberségből. Erre mindannyian büszkék lehetünk, ez az, amit érdemes megtanulnunk. 55 évvel ezelőtt történt, és úgy vagyunk vele, mint mikor többször elolvasunk egy könyvet, vagy megnézzünk egy filmet, ha többször átgondoljuk, letisztul, kikristályosodik a jelentése, egyre érthetőbbé válik az üzenete. Minden októberben újra olvassuk 56-ot, és közben megértjük, hogy a változtatásnak is megvan a maga tudománya, és vannak persze hibák, amiket nem akarunk többször elkövetni. Vannak dolgok, amiket változatlanul kell hagyni, mert úgy jó, ahogy van, és vannak, amiket gyökeresen és mielőbb változtatni kell, józanul, megfontoltan, de mélyrehatóan. De mindennek rendelt ideje van, a változtatásnak is. A jó dolgokat megőrző változásokra van szükség ma is, hogy helyükre kerüljenek a dolgok. Minden nemzetnek megvan a maga történelme, megvannak a saját történelmét leíró könyvei. Most is íródik a soron következő kötet, a mi életünk írja. Egyszerre vagyunk tanítványok és példaadók. Mi az 56-osok tanítványai vagyunk, példát pedig a gyerekeinknek fogunk adni. Adjuk hát bizonyságát,
hogy megértettük 1956 üzenetét. Ébredjünk, zajlódjon le bennünk a megújulás forradalma, a szereteté, a tiszteleté, a bátorságé, a felelősségé. Ha képesek leszünk megújulni, akkor nem hiába volt elődeink véráldozata, és talán méltán tudjuk továbbadni gyerekeinknek elődeink hagyatékait. Köszönöm, hogy megoszthattam önökkel, veletek ezeket a gondolatokat az ünnep alkalmával. október 23-ára az 55 évvel ezelőtt lezajlott néhány napi események hőseire, áldozataira emlékezünk. E néhány nap az 1848-49-es forradalomhoz hasonlóan ugyancsak a forradalom és a szabadságharcként része lett az újkori történelemnek. Hallgassanak meg egy naplószerű krónikát és néhány korabeli felvételt, ami megeleveníti ennek a napnak az eseményeit. Méltán emlékezünk ezen a helyen az 1848-as forradalomra és szabadságharc mártírjaira, az aradi vértanúkra. Ami 1848-ban történt, méltán idézi az 1956-os magyar ősz eseményeit. Mindkét forradalom világpélda volt, világesemény lett, de a megelőző tárgyalás, megaláztatás példátlan volt a történelemben. 1956. október 23. Keddre esett, és ragyogó napsütés várta azokat, akik végül is a forradalom mellett döntöttek. Már október 22-én diáktüntetések voltak országszerte. Ezek a tüntetések több követelést fogalmaztak meg, amelyek később magáénak vallott a forradalom. Követeljük az összes szovjet csapatoknak azonnali kivonását Magyarországról. A Magyar Dolgozók Pártjában alulról felfelé titkos alapon új vezetők választását követeljük. A kormány alakuljon át Nagy Imre vezetésével, a rákosi korszak minden bűnös vezetőjét azonnal váltsák le. Általános, egyenlő és titkos választásokat követelünk az országban több párt részvételével. Hozzák nyilvánosságra a külkereskedelmi szerződéseinket, teljes véleményszólás, sajtószabadság, szabad rádiót követelünk. Követeljük a politikai és gazdasági perek felülvizsgálatát, az ártatlanul elítéltek szabadon bocsátását, rehabilitálását. Követeljük, hogy a Sztálin szobor helyébe az 1848-49-es szabadságharc hőseinek és mártírjainak méltó emlékművet emeljenek. A magyar népnek idegen címer helyett kívánjuk a régi magyar Kossuth címer visszaállítását, a Magyar Honvédségnek a nemzeti hagyományokhoz méltó új egyenruhát követelünk. Tiltakozunk az Államvédelmi Hatóság fegyveres beavatkozása ellen. Ha én rózsa volnék, nem csak egyszer nyílnék, minden évben 4-szer virágba borulnék, nyílnék a fiúnak, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek és az elmúlásnak. Ha én kapu volnék, mindig nyitva állnék, akárhonnan jönne, bárkit beengednék, nem kérdezném tőle, hát téged kiküldött, akkor lennék boldog, ha mindenki eljött. Középosztály a diákság soraiba már akkor belekeveredett az igazi nép is, amely elkeseredett volt. A parlament elé vonult tömeg 200 000 ember, egyesek szerint 300 000 főnyire duzzadt. A diákság már kisebbségben volt. Nagy Imrét követelték, aki nagy nehezen elő is került. Valaki azt mondta, elvtársa, erre füstkoncert következett. Azt mondták, nem vagyunk elvtársak, magyarok vagyunk. Nagy Imre beszédet mondott. A magyar nép a függetlenség és egyenjogúság
alapján az ENSZ alapokmánya szellemének megfelelően igaz barátságban kíván élni szomszédaival, a Szovjetunióval és a világ valamennyi népével. Nemzeti forradalma vívmányainak megszilárdítását és továbbfejlesztését óhajtja, annélkül, hogy bármelyik hatalmi csoportosuláshoz csatlakoznék. A magyar nép évszázados álma valósul meg ezzel. A forradalmi harc, melyet a magyar múlt és a jelen hősei vívtak, végre győzelemre vitte a szabadság, a függetlenség ügyét. Ez a hősi küzdelem tette lehetővé, hogy népünk államközi kapcsolataiban érvényesítse alapvető nemzeti érdekét, a semlegességet. Már ekkor október 23-án felhúzták a forradalom jellegzetes háromszínű zászlaját, és országszerte kivágták belőle a gyűlölt, soha el nem fogadott címet. A lelkesedés példátlan. Kihozták az emberek a fegyverüket, katonák érkeztek, Sztálin szoborhoz seregett a tömeg, és ledöntötték azt. Lángvágóval kellett szétvágni. Mindenki vitt belőle egy... A szobrot szétszették, mindenki vitt belőle egy-egy darabkát emlékben. Később nagyon drága volt ez a darabka, mert akinek ilyen volt, azt lecsukták. Filmfelvételek alapján sok embert fogtak el, és ítéltek el büntetésre. Internálták őket. Máshol is történtek ilyen pusztítások. Október 25-én a fegyvertelen tömegre lőttek az országház előtt. 100-nál is több volt a halott, a sebesült. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. Akkora nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék, megértő szemekkel átnéznének rajtam, akkor lennék boldog, ha mindent megmutattam. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék, minden áldott este fényben megfürödnék, és ha egyszer rajtam lánckerék taposna, alattam a föld is sírva beomolna. Ha én zászló volnék, sohasem lobognék, mindenféle szélnek haragosan lennék, akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, s nem lennék játéka mindenféle szélnek. Az emberek gyülekeztek, fegyvert fogtak, benzines palackokat tudtak használni a tankok ellen. Az oroszoknak nem volt tűzparancsuk, de amikor az első tankoszlopokat kilőtték, és benne égett a legénység, akkor bizony ijedtükben vaktában tüzeltek mindenfelé. Az egyik szovjet tank néhány lépést hátrafelé tolatott, hogy a Földművelési Minisztérium elkérjéről lezúdó tüzet viszonozni tudja. Ehhez előbb le kellett engedni a föld felé irányítva az ágyút. A tüzet így csak némi késéssel tudta viszonozni. Ez alatt az orrlövészek lelőtték az egyik szovjet tisztet, aki nem tudott behúzódni kellő időben a tank belsejébe. A tömegek csak egyre csatlakoztak a felkelőkhöz. Azonnali fegyveres segítséget kérünk Magyarországnak. Ezt a kérésünket kérjük továbbítani Eisenhower elnökhöz, kérjük továbbítani Kézri Annának. Nagy túlerővel harcolunk. Nagy túlerővel harcolunk.
lehet, hogy rádiókat nem sokára nem fogják segíteni. Partizán harcban tovább fogunk harcolni. Magyarország. A szovjet tankok légierők támadják Dunakeszteli. A szovjet tankok légierők támadják Dunakeszteli. A harc változatlan hegyességben továbbra is folyik. A harc változatlan hegyességben hatásunkat bizonytalan időre megszakítjuk. Hatásunkat bizonytalan időre megszakítjuk. Tamási Lajos, Piros a vér a Pesti utcán. Megyünk, valami láthatatlan áramlás szívünket befutja, akadozva száll még az ének, de már miénk a Pesti utca. Nincs más teendő. Ez maradt, csak ez maradt már menedékül. Valami szálló ragyogás kél, valami szent lobogás készül. Zászlóink föl újongva csapnak, kiborulnak a széles útra, selyemszínei kidagadnak, ismét miénk a Pesti utca. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére ez, piros a vér a Pesti utcán, belügyminiszter, kit lövetsz? Kire lövettek összebújva ti, megbukott miniszterek? Sem az AVH, sem a tankok titeket meg nem mentenek. S a nép nevében, aki fegyvert vertél szívükre, merre futsz? Véres volt a kezed már régen, Gerő Ernő, csak ölni tudsz? Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elveri, mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt, a háromszín lobogók mellé tegyetek ki gyászlobogót. A háromszín lobogók mellé tegyetek 3 esküvést, sírásból egynek tiszta könnyet, s a zsarnokság gyűlöletét. A fogadalmat, te kicsi ország, el ne felejtse, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy Pesti utcán folyt a vér. Október 30-án tűzszünet lett. Ennek értelmében Nagy Imre vezetésével új kormány alakul. Ekkor már a honvédelmi miniszter tárgyalt a szovjet csapatok kivonásáról. A szovjet tisztek letartóztatják a magyar küldöttséget. November 30-a volt. Úgy látszott, hogy hétfőn megszűnnek a sztrájkok, romeltakarítással, újjáépítéssel indul a békés munka a szabad, független, semleges Magyarországért. Nem így lett. November 7-én a többszörös túlerő támadást indított Magyarország ellen. Elsősorban a fővárost támadták, de a tankok begöldültek a többi nagyvárosba is. Nagy Imre, a miniszterelnök november 4-én hajnalban szózatot intézett a nemzethez. Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közöl az ország népével és a világ közvéleménnyel. A túlerő ellenére még tartották magukat a forradalom erői, de megkezdődött a megtorlás.
A legtöbb szervezet ellenállási góca Pesten volt, de Budán, a Citadella és a Vár környékén, a Móricz Zsigmond körtéren, a Széna téren, a Marx téren. Megváltozott a szovjet csapatok harcmodora is az októberi első beavatkozáshoz képest. Kézi fegyverekkel, géppuskákkal teljes épületeket romboltak szét ezeken a pontokon. A lakosság félt, hogy teljesen szétlövik a házakat. 3 hét alatt felszámolták a város központjában lévő felkelési gócokat. November 10-11-én nagy sikerrel tudtak összpontosítani. Leverték a forradalmat. Ekkor indult meg a nagy kivándorlás, tömegesen lépték át az akkor még őrizetlen határt, a megtorlástól követ. 200 000 ember hagyta el az országot, 60%-a 30 éves. A Magyar Szabadságharcos Rádió utolsó felhívását intézi a szabad világhoz. Világ népei, az 1000 éves Magyarország őrtornyain kezdenek kihújni az utolsó lángok. A szovjet hadsereg megpróbál szétszúzni bennünket. Páncélosaik és ágyúik Magyarországon dübörögnek át, asszonyaink, anyáink, leányaink veszélyben vannak. Mentsétek meg lelkeinket! SOS! SOS! Lehet, hogy most szólal meg utoljára az utolsó szabad magyar rádió. Világ népei, hallgassatok meg! Segítsetek! Ne tanáccsal, ne szavakkal, hanem tettel! Ne feledjétek, hogy a szovjet barbár támadását nem lehet feltartóztatni. A következő áldozatok ti lesztek. Segítsetek! SOS! Világ népei, az igazság és szabadság nevében segítsetek! A hajó süllyed, a lángok kihújnak, óráról órára sötétebbek lesznek az árnyak Magyarország felett. Halljátok meg kiáltásunkat! Nyújtsatok testvéri kezet! Mentsetek meg! Segítség! Segítség! SOS! Isten veletek és velünk!
esetében sokkal több, mint az elmúlt rendszer elleni felkelés. Az emberek sorsok irányítását kezükbe vették, cselekvően befolyást gyakoroltak irányításában. Ez egy olyan forradalom volt, amely túljutott Magyarország határain, érdeklődést keltett az egész világon. Veres Péter naplójából 1956. november 11. vasárnap. Talán vége van. Tanulságokat levonni még korai. Az eredmények még nem láthatók. A veszteségek emberekben és javakban óriásiak, de a számok még ismeretlenek. Abban reménykedem, hogy az ENSZ-ben és a nyugati hírekben emlegetett 65 000 halott nem lehet igaz. De hagyjuk, most még sem írni, sem beszélni nem tudok róla. Csodálatos és megrendítő volt, igazi forradalom. Márai Sándor, mennyből az angyal. Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony. Nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, vidergés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogta szaporán a szárnyad, repülj, suhogj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol, meleg házakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal, selyempapír zizeg, ajándék, bölcs szó fontolgat, okos szándék. Csillagszóró villog a fákról, angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez világ csodája. Egy szegény nép karácsonyfája a csendes ében égni kezdett, és sokan vetnek most keresztet. Földrészek népe nézi, nézi, egyik érti, másik nem érti. Fejük csóválják, sok ez, soknak. Imádkoznak vagy iszonyodnak, mert más lóg a fán, nem cukorkák, népek Krisztusa, Magyarország. Nem érti ezt az a sok ember, mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvényt? És kérdik, egyre többen kérdik, hebegve, mert végképp nem értik, ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hírt az égből, mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor, a gyermek, a szamár, a pásztor, az álomban, a jászol mellett, ha az élet element el lett. A csodát most is ők vigyázzák, leheletükkel állnak strázsát, mert csillagég, hasad a hajnal, mondd meg nekik, mennyből az angyal. Mielőtt mennék, kell még egy ölelés, ami véget kísér. Az úton majd néha
kisebb